egyszer egy királyfi, és hát levest akart enni. Éppen azt jutott eszébe, hát van ilyen. De hát a leveses poros fán terem, ami egy kicsit messze van és kicsit magas. És hát ő egyedül nem tudja, hiszen a királyfi nem megy el a leveses poros fáért, hát az nem illik. Arra járt a T-rex. T-rex alugált, de a leveses poros fá kicsit messze volt, kicsit magas volt, hát megmérte. Hát tényleg magas volt, az kezeim egy kicsit csonkált, hogy elérjen. Így hát tanácsokként a pillangótól, aki... Ez fájolás volt. Pillangó megpróbálta elérni, de túl törékeny volt és kicsi vagy leszett. Hát szóltam egy lakosnak, aki túl pici volt. Ezért elment az anyukájához, hogy megkérdezte, hogy most mit kell? Viszont még mindig nem ért el, ugyanis túl nehéz volt elérni. Gyertek, tanácskozzunk, mit tegyünk? Álljatok fel egy nagy nyakára. Van valami ötletek? Hogy szeretnék a veleket? Csak maradhatunk nincs éjszakára. De van egy jó ötletek. Imádkozzunk. Tisztelem, kérjük, hogy segíts elvenni a leveses polcot, hogy tudjunk belőle a leves, és elszere maradjon senki. Ekkor egy megszokói paraszt röppent be, sudár alakja, és kecsesen fésült haja mindenkire is hogy ő aztán Isten küldötte. Fogta a nagy űr, lompóval, leszedte a leveses poros fáról a levest, oda nyújtotta az éhező királyfinak.